Köszöntelek újra, kedves nézőim, a csatornámon. Mint ahogy ígértem a múlt videó végén, tovább folytatjuk az Erdély történetét. A mai részben az erdélyi reformkorról lesz szó. Lássuk, kik is voltak azok, akik támogatták a reformokat Erdélyben. A reform elképzelések kidolgozói és támogatói a liberális nemesek, néhány arisztokrata sokkal erőtlenebbek voltak Erdélyben, mint Magyarországon. Az erdélyi reformerők vezéralakja ifjabb Wesselényi Miklós volt, aki a magyarországi politikai küzdelmekben is kivette a részét. Mellette szerepe volt Bölöni Farkas Sándornak, Kemény Dénesnek és Szabó Károlynak. Közismert Wesselényinek Széchenyi Istvánnal való barátsága, és az, hogy rokonlelkek voltak ők. A fejlett nyugati országokban tett utazásaik során mindketten rájöttek országuk elmaradottságára. Életüket az ország gazdasági, társadalmi, kulturális felemelésére szentelték. Wesselényi egyrészt, hogy az erdélyi arisztokratáknak példát mutasson, másrészt, hogy saját vagyoni helyzetét megszilárdítsa, jövedelmeit növelje, zsibói birtokán mintagazdaságot létesített. Itt a lótenyésztés, szőlőtermesztés, minőségi gyapjútermelés mellett egyéb jövedelmező terményeket is meghonosított. Nem csak tesz a haladás, a gazdasági fellendülés és a társadalmi politikai reformok érdekében, hanem ír is róluk, hogy másokat is meggyőzzön. Így ír. Idézem. A haszon az a hatalmas rugó, mely elejétől fogva a világon az embereknek lelki és testi erejét leginkább kifejtette. Egyedül a haszon tartja fenn a kereskedést, ez állított és tart fenn minden fabrikákat. És a gazdaságnak se gyaporodtatik egy ága is, amelyben haszon nincs, vagy nem lehet. Idézet vége. A közismert művében Balítéletek címen a cenzúra miatt külföldön kiadott terjedelmes politikai munkájában megmagyarázza az ország gazdasági és társadalmi elmaradottságának okait, amelyeket egyrészt a nemesi kiváltságokban lát, másrészt a jobbágyok és általában a nem nemesek jogfosztottságában. A nemesekben a polgárokkal, jobbágyokkal, a mesterembelekkel szembeni előítéletet nevezi balítéletnek. Sürgeti a reformokat a jogegyenlőség, gazdaságfejlesztés, pénzügyek, az adó és a hitel terén. Idézet. Vannak jussok, melyekre az ember mindig meg van érve. Azért, mert ember. És melyeket tőle csak vad önkény vonhat meg. Ilyen jussok például a műve végén kiemeli bizonyos elidegeníthetetlen jogok fontosságát, hogy senki más önkényétől ne függjön, hogy törvény előtt mindenki egyenlő legyen, hogy iparkodása után boldogulhasson, hogy vagyont bírhasson, és annak birtokával bátorságban és bizonyosságban éljen. Az 1830-as évek elején Wesselényi az erdélyi megye gyűléseken tevékenykedik, ahol szolnoklataival a megyék nemességét készíti fel a közeledő országgyűlés ellenzéki liberális
programjára. Ez időben volt a felvidéki kolera lázadás, ami a jobbágyok tarthatatlan helyzetére figyelmeztette a hatalmat birtoklókat, és ami éveket adott a reformpártiak számára. Reformországgyűléseket tartottak Erdélyben is. Magyarországhoz képest az erdélyi országgyűlési reformviták, amelyek reformkor sajátossága, időben némileg megkéstek, mert csak 1834-ben sikerült az erdélyeknek elérni, hogy negyedszázados szünet után összehívják az erdélyi országgyűlést. Az országgyűlések hiányában a korábbi határozatok alapján működő bizottságok készítettek reformterveket, amelyek legégetőbb pontja az urbéri kérdés rendezése volt. Az urbéri területeket összeírták ugyan, de a jobbágyok igyekeztek eltitkolni az összeírók elől az általuk ténylegesen használt területek nagyságát, hogy az államnak kevesebbet kelljen adózzanak. Mivel a reformerők Erdélyben erőtlenebbek voltak, ezért az országgyűlésen és a követeket választó megye gyűléseken fontos pontként szerepel Erdély uniójának kérdése és a magyar nyelv ügye is. Unió esetén az erdélyi liberálisok támogatást kaptak volna a magyarországi jövő irányelvekkel szemben. S Wesselényi nem csak az ellenzék vezére volt, hanem a cenzúrát kijátszva, Kossuth példájára, kiadta az erdélyi országgyűlés munkálatairól szóló tudósításait. És ez az erdélyek ellenzéki magatartása ürügyül szolgált az országgyűlés felosztására. Sőt, Wesselényit perbe fogják Erdélyben az országgyűlési beszámoló kiadása miatt, és Magyarországon a Nagykárolyban egy megyegyűlésen elmondott beszéde miatt, ahol a jobbágyi terhek örökös megváltásáról volt szó. Ez volt az az időszak, amikor az udvar Kossuthot és más ellenzéki vezért perbefogott, hogy elhallgattassa őket. És aminek a vége az lett, hogy a vádlottakat bezárták hosszabb rövid időre. A reformokban még több országgyűlést is tartottak Erdélyben, amelyeken az ellenzék ért el sikereket. Például nem választották meg Bécs jelöltjét erdélyi gubernátornak, elérték, igaz, csak 1847-ben a magyar nyelv hivatalossá válását, de a legfőbb kérdés a jobbágyok felszabadítása, tulajdonossá tétele, Erdély és Magyarország egyesülése az 1848-as forradalmi törvényekre maradt, szabad elvűektől. Az első reformországgyűlés erős ellenállást fejtett ki a Bécsben. Összefoglalva az eddigi dolgokat, kitűnik, hogy az erdélyi reformkor megkésettsége és viszonylagos erőtlensége ellenére Wesselényi Miklós bátorsága és fáradhatatlansága révén nem csupán az árnyéka volt a magyarországiénak, sajátossága az erdélyi fejlődésnek, hogy a magyar nemzeti ébredés a szászok és a románok hasonló törekvéseit szülte, ami a magyar nyelv hivatalossá tételét akadályozta. Most Wesselényi Miklósról az első magyar nemzetiségpolitikus. Wesselényi arisztokrata származása ellenére képes volt túlhaladni korábbi nézetei korlátjain.
Előbb csak azoknak a jobbágyoknak a felszabadulását tartotta elképzelhetőnek, akik megtanulják a magyar nyelvet. Utóbb viszont óvott a túlzott magyarosítási törekvésektől, mert tisztában volt azzal, hogy a magyarosítást kiváltja a nemzetiségek nacionalizmusát. És ő lett, mondhatni, az úgynevezett nemzetiségi kérdés egyik első szakértője. Erdélyben is, és Magyarországon is. Erről tanúskodik, hogy az 1843-ban megjelent Szózat a magyar és a szláv nemzetiség ügyében című terjedelmes munkája javasolja egyrészt a Habsburg Birodalom átalakítását széles nemzeti autonómia alapján, és például a románság felemelkedésére, anyagi és jogi helyzetének javítására is gondol. 1848-ban javasolja a sértőnek számító Ollá megnevezés eltörlését is. Tehát Wesselényi Miklós ilyen javaslatot is tesz 1848-ban. Tovább megy és megfogalmaz egy javaslatot, amely egy nemzetiségi törvénytervezet, amely például szabad anyanyelv használatot engedélyez és tiltja a nemzetiségi uszítást. Nem ő, hanem a kor és a körülmények tehetnek arról, hogy a tervek nem váltak valóra. Most Bölöni Farkas Sándorról. Bölöni Farkas Sándor székely határőr családból származott, aki jogi tanulmányait elvégzése után hivatalnoki munkát vállalt. Számos egyesület alapító tagja, önsegélyző egyesület 1825, kolozsvári úgynevezett Nemzeti Kaszinó, vagy a Vivó Intézet, továbbá az Asszonyi Olvasó Egylet és sok más foglalkoztatja az Erdélyi Múzeum megalapítása. A Vasárnapi Újság címmel ő hozta létre az első erdélyi magyar napilapot. Amerikai utazásának leírását 1834-ben adtak ki Kolozsváron, Utazás Észak-Amerikában címmel, amely az első erdélyi reform országgyűlés idején jelent meg, és könyvsiker lett. Leírta benne úti élményei mellett mindazt, amit az amerikai demokratikus társadalom és államszervezetről tapasztalt. És ez magyarázza a könyvei sikerét. A rövidesen második kiadásban kinyomtatott könyvét a hatalom betiltotta, de a megjelent példányokat titokban is olvasták a polgárok, nemesek, diákok, magyarok és nem magyarok. Szerzője szerényen és szegényen halt meg, bár művei, az Amerikáról szóló leírása és az általa létrehozott intézmények túlélték őt. Ennyi az erdélyi reformkorról. A következő rész az erdélyi forradalommal, 1848-as forradalommal és szabadságharc idején levő Erdélyt fogja elmesélni, ecsetelni. Köszönöm a kedves figyelmeteket, várlak a következő résszel. Sziasztok!